Na hát sziasztok srácok, én Bence vagyok, és ebben a videóban szeretném nektek bemutatkozni így az első videóm, a kis setup reveal, és beszélni magamról. Szóval, ja. Na hát akkor legelsőnek említsük fel, hogy ez a csatorna miért készül. Arra készült, hogy legyek híres, és tudjam szórakoztatni az embereket, hiszen ez régi vágyam, mert ugye régebben néztem Sant, meg ezeket, és eltanultam tőlük videós technikákat, és láttam, hogy nekem van egy laptopom, és szintén ugyanúgy tudok vágni egy videót, mint PC-m. És hát akkor így elkezdtem. Ja. A második dolog az lenne, hogy én nem PC játszok, igen, PS5-ön játszok, és hát azzal semmi baj nincsen, hisz PC-n sokkal nehezebb lenne így megcsinálni a videókat. Ja. A harmadik dolog. A videókat Capcut alkalmazással vágom, az ingyenes. És elég jó is. Szóval hát igen. Capcut. A csatornának a célja meg az, hogy iratkozzatok fel rá minél több, majd tudjuk titeket szórakoztatni a videóimmal, mert nekem ez egy régi vágyam, hogy örömöt okozzak más embereknek, mert mindenki tudja, hogy jobb adni, mint kapni. Vagy mi? Igen, jobb adni, mint kapni. És akkor, hát ja. És a csatornával beszerzett pénzzel, hogyha nagyobb leszek, és mindenképpen eladományozom ilyen állatségítő helyekre, meg ilyenekre. És ja, ennyi lenne a csatornának a célja, meg minden. Na beszéljünk a setupomról. Na itt is vagyunk a billentyűzetemmal. A billentyűzetem egy Csinky billentyűzet, itt is találhatjátok a márkát. Csinky, ja. Erre annyit lehet mondani, 60%-os, nem teljesen blue switches, mert nem olyan hangos, de szerintem ez perfekt hang. Vértig leállítom a zenét. Jó, ilyesmi hangja. Most van visszasztajozom. És hát jó. Az ikeremre annyit mondanánk, hogy ez egy Bite Garpin USB Gaming Mouse, DPI buttonből 5 darab DPI rendelkezik, 6200 DPI-os, szóval igen. És hát akkor térjünk is át arra, hogy a monitorom az nem más, mint egy Asus TUF Gaming VG 249Q3A és 120 Hz rendelkezik. Igen. C-keresztek találhatók rajta, és minden. Ja, ennyi. Még sajnos kamerám nincsen, szóval azzal veszem fel nektek a videót a laptopnak a webcamjével. Handcamet úgy oldok meg, hogy felrakom a monitoromnak a tetejére, és kicsit lejjebb döntöm a monitornak a webcamjét, és így teljes mértékben tudjátok látni. Na, és akkor térjünk is át az outróba. És köszönöm, hogy végignéztétek a videót, köszönöm szépen mindenkinek a figyelmet, hogyha végignéztétek ezt a videót, ha tetszett, mindenképpen lájkoljátok és iratkozzatok fel, erre is segítetek a célomat elérni. Szóval, köszönöm, hogy végignéztétek. A puszi!